Köszöntöm nézőinket, Deli Kinga vagyok. Önök Kaposmenti magazinunkat látják. Mutatom, mit kínálunk a mai műsorban. Szemelvejsz nap alkalmából adtak át elismeréseket a Dombóvári Kórházban. Létrejött az első testvértelepülési kapcsolat a Döbrököznek. Egy installáció elevenítette meg a híres építész munkáit Dombóváron. Lilába borult a levendula mező, ismét szüretet hirdetett az önkormányzat kocsolán. Mindenki tehetséges valamiben, a fogyatékkal élők is. A Dombóvári Szent Lukács Kórház Szűz Mária Mater Dei kápolnájában Szemelvejsz Ignác születésének 204. évfordulója alkalmából tartottak ünnepséget. A magyar egészségügy legfontosabb napján a kórház vezetői és dolgozói megemlékeztek mindazokról, akik nap mint nap Szemelvejsz Ignác szellemisége elhivatottsága mentén gyakorolják hivatásukat. Szemelvejsz Ignác születésének 204. évfordulója alkalmából tartottak ünnepséget a Dombóvári Szent Lukács Kórházban, ahol Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője köszönetet mondott az egészségügyi intézményben dolgozóknak az elvégzett munkájukért. Számunkra, illetve önök számára is egy olyan példakép Szemelvejsz Ignác, aki bár 2 évszázaddal ezelőtt élt, de gyakorlatilag a mai napig meghatározza az orvostudományt, illetve a gyógyítást itt Magyarországon. Ez a nap azért is fontos, mert lehetőséget teremt arra, és lehetőséget ad mindnyájunk számára, hogy odafigyeljünk az egészségügyi dolgozókra, azokra az emberekre, akik a mindennapjainkat teszik elviselhetőbbé, illetve akiknek köszönhetően nem csak a gyógyítás tudjuk alkalmazni, illetve folytatni itt Magyarországon, hanem egyre inkább nagy hangsúlyt tudunk fektetni a megelőzésre. És ezt a kettőt most már lehet azt mondani, hogy kb. Egy évtizede, vagy lehet, hogy régebb volt, hiszen a benne dolgozók jobban tudják ezt. Szorosan együtt alkalmazzuk, mert legalább annyira fontos a megelőzés, mint a gyógyításnak a folyamata. A magam részéről, illetve a magyar kormány nevében is szeretnék köszönetet mondani minden itt dolgozó orvosnak, munkatársnak, ápolóknak, nővéreknek. Az ünnepi eseményen Dombóvárváros polgármestere megköszönte az egészségügyi dolgozók egész éves munkáját, mindazt az önzetlen és szakszerű segítséget, amelyet hivatásuk során nyújtanak embertársaiknak. Beszélt az egészségügyel foglalkozó helyi intézmények fejlesztési terveiről is. Örömteli számomra, hogy a Dombóvári mentőállomás kiviteli tervei elkészültek, kivitelező kiválasztása folyamatban van. Járóbetegellátó intézet tekintetében remélem, hogy a kiviteli tervek elkészültek, közeljövőben elkészülnek, és nyilván annak is a felújítására megfelelő forrás rendelkezésünkre fog állni, melyben nyilván, mint eddig tettük, ezután is számítunk országgyűlő képviselői támogatására. Dr. Kerekes László főigazgató arról szólt, az egészségügyi dolgozókra emberfeletti munka és hatalmas feladat hárult a járványügyi helyzetben az utóbbi években, melyért nem lehetünk elég hálásak. Hatalmas terhelést kapott az ellátórendszer az elmúlt 2 évben. Soha meg nem tapasztalt kihívásokkal kellett szembenézni. Hálás köszönet mindenkinek a helytállásért. A betegellátás során hónapokon keresztül viselni kellett a védőeszközöket, melyek óriási fizikai megterhelést jelentettek, és ehhez társult a halmozódó halálesetek lélektani hatása is. Mindezek tartósan terheltek bennünket, munkatársakat, elsősorban is kiemelten az ápoló személyzetet, mert ők voltak ott a betegek mellett a nap 24 órájában. Szemelvejsz nap alkalmából átadták az egészségügy elismeréseit, kitüntetéseit, valamint búcsúztatták a nyugdíjba vonulókat is. A Dombóvári Szent Lukács Kórházban 2022-ben az évorvosa címet dr. Zólyomi Anna Mária radiológus kapta meg, aki 2004 óta vesz részt a radiológiai osztály munkájában. Annak idején elég sok beteg volt a családban, az összes nagyszülőm tumoros, és úgy gondoltam, hogy majd én megváltom a világot. Hát ez azért annyira nem sikerült, de mindenképpen próbálkozom vele. A radiológia pedig úgy gondolom, a diagnosztika mindennek az alapja, és borzasztóan szeretem a logikus gondolkodást, és az fontos egy diagnosztikus pályán. Akkor, amikor egy beteget diagnosztizálunk, ugye az én szakmám legfőképpen a diagnosztika, szerintem borzasztó fontos, hogy akkor hogy úgy elégedetten megy ki a beteg. Tehát tudja, hogy valamerre elindul az ő állapota,
és várhatóan meg fog gyógyulni ennek alapján. Tehát az alapja tulajdonképpen a diagnosztika az orvoslásnak. Nehéz, borzasztó sok szervezést igényel, ugye gyerekeim vannak, mikor picik voltak, akkor is a férjem is orvos is, ezért azért nagyon nehéz kölcsön az ügyeleti rendszert rendesen megoldani. A kisebbik fiam, ő orvos lett, sajnos nem Magyarországon dolgozik, de követte az édesapja a belgyógyász és az ő pályáját. A lányom, ő azt mondta, hogy soha. Tehát ő látta ennek a pályának a hátulütőit, és ő közgazdász lett. Az év ápolója címet a Kórház Szülészet Nőgyógyászati Osztályának vezető ápolója Pajcsics László névelhette át. Rajtuk kívül többen is részesültek szakmai elismerésben a kórház dolgozói közül, akik a megyei ünnepségen vehették át díjaikat. Aláírták Döbrököz első testvértelepülési szerződését. Az eseményen Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője hangsúlyozta, a kormány kiemelten fontos feladatának tekinti a hasonló kapcsolatok kialakítását, ápolását. Döbrököz régi vágya teljesült a Bethlen Gábor alapkezelő ZRT pályázati lehetőségével, mely arra hivatott, hogy támogassa a határon túli és magyarországi települések között létrejövő kapcsolatokat, mondta el Potápi Árpád János, nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője. A miniszterelnökségnek az egyik kiemelt pályázata a testvértelepülési pályázat, amit a nemzetpolitikai államtitkárság hirdett meg. A tavaly már erre az évre decemberben meghirdettük ezt a pályázatot, és az egyik település, Gesztor település, Döbrököz lett, amely település Csiklákossal kívánt létrehozni egy testvértelepülési kapcsolatot. Ennek nagyon örülök, mert nagyon jól ismerem mindkét település. Döbrököz az egyik kiemelkedő községe az én körzetemnek, és Csiklákos pedig egy székelyföldi település, ahol számtalanszor voltam már csak ebben az évben is. Úgyhogy örülök ennek a lehetőségnek, és remélem, hogy a két település valóban kihasználja azokat a lehetőségeket, amelyek ebben a testvértelepülési együttműködésben rejlenek, és nem csak a két polgármester közötti kapcsolat lesz ez, meg a képviselőtestületek közötti kapcsolat, hanem egyre inkább a civil emberek között, intézmények, egyesületek között. Úgyhogy remélem, hogy ez is erősíti a nemzeti összetartozás érzését, de élményét is a két településen élők között. Az ünnepélyes testületi ülés keretében aláírt testvértelepülési szerződéssel egy régi álma valósulhatott meg Döbrököznek. A polgármesteri programomban már szerepelt, hogy a Döbrököz községnek egy testvértelepülési kapcsolatát szeretném létrehozni, és 2021. decemberében a Bethlen Gábor alapkezelő ZRT egy pályázatot írt ki, amelyben a testvértelepülési kapcsolatokra a finanszírozására lehetett pályázni. Ezt megragadva beadtuk a pályázatot, és Potápi Árpád János államtitkár urat kértem, hogy segítsen nekem találni egy erdélyi magyar lakta települést, és az ő segítségével jutottunk el Csíkrákosra. A polgármester úrral már a tél folyamán felvettük a kapcsolatot, és ő is nagyon örült a kezdeményezésnek, és én is, és bízom benne, hogy ez egy gyümölcsöző és jó kapcsolat lesz. Az a tervem, hogy ne csak a vezetők, a falu vezetők találkozzanak és utazzanak, hanem a jövőben a civil szervezeteinket összeismertetni, de akár magánszemélyek is. Elképzelésem és vágyam az, hogy minden tavasszal egy autóbuszos kirándulást tudjunk szervezni a falu lakóinak, és ismerkedjenek. És ugyanígy a csikrákosiakat is visszavárjuk, sőt a gyerekek részére akár egy balatoni tábort is be tudunk szervezni a mi gyerekeinkkel közösen. A vissza nem térítendő támogatást Döbrököz önkormányzata a csíkrákosi delegáció vendéglátására, valamint az ősz folyamán a Hargita megyei település felkeresésére fordítja. Így van mondjuk megismerni egymást, azt a munkát, ami a mindennapjaikat övezi, és a falvakat, ahol remélhetőleg a jövőben sokszor megfordul majd mind a két település delegációja. A Csíkszeredától 10 kilométerre fekvő település polgármestere örömmel tett eleget a Tolna megyei település kérésének. Árpádkori településről beszélgettünk, az első írásos emlékek 1200-as évekből való, de egyre több bizonyíték van, hogy már a település létezett előtte is.
Kiemelt településünk olyan szempontból, hogy nagyon sok épített örökséggel rendelkezik, mint olyan a templom, kápolna, meg Pogányvár. Tehát rengeteg látnivaló van a településen. Döbrökközön kívül azért még van két magyarországi, és egy délvidéki, illetve egy felvidéki. Sajnos az ukrán háború nem tette lehetővé, hogy Kárpátalján is kiszemeljünk valakit, és aktívan kezdünk kapcsolatot építeni, de hát ami késik, nem múlik, és nagyon szeretnénk, hogyha a Kárpát-medence minden tájegységéből lenne egy testvértelepülésünk. Keressük azokat a pályázati lehetőségeket, ahol lehető legtöbb ember meg tud fordulni egymás településén, és olyan programokat, ahol tényleg a személyes kapcsolatra építünk, tehát a barátságra és egymás megismerésére, mert szinte biztos vagyok benne, hogy ezek tudják tovább értetni egy-egy ilyen hivatalos kapcsolatnak, illetve tudják megtölteni tartalommal egy-egy ilyen hivatalos kapcsolatot. A mára testvérkapcsolatot ápoló két település célja a jövőben, hogy a vezetőkön túl a civil szervezetek, hagyományőrző alapítványok, iskolák, óvodák, de akár családok is rendszeresen találkozzanak egymással. Dombovára érkezett az a 2,5 méter magas installáció fotókkal és digitális tartalommal, amely a Kossuth és Ybl Miklós díjas magyar építész Makovec életművét mutatja be. 10 éve hunyt el a magyar organikus építészet megteremtője, ebből az alkalomból a Magyar Nemzeti Múzeum és a Makovec Imre Alapítvány egy oszlop installációval emlékezik meg a kiváló művészről. Makovec Imre Ég és Föld közötti építészet című vándorkiállítás oszlop installációja látható a Dombovári Művelődési Központ előtti téren. Az országjáró kiállítással az építész munkásságát szeretnék közelebb vinni az emberekhez, tudtuk meg a Magyar Nemzeti Múzeum főigazgató helyettesétől. Makovec Imre halálának 10. évfordulójára határozta el a Makovec Imre Alapítvány, hogy a Nemzeti Múzeum segítségével egy országjáró kiállítást, országjáró installációt hoz létre. Ezt mi Makovec oszlopnak hívjuk. Ennek volt egy előzménye, ami a Nemzeti Múzeum kerítésén, egy ilyen kerítéskiállítás, ahol még több ilyen Makovec épületet és tervet lehetett látni, de ennek pedig az az érdekessége, hogy itt nem csak az oszlopnak a 4 oldalán vannak az ikonikus Makovec épületekről egy kis leírás és fénykép, hanem videóinstallációkon is bemutatjuk azokat az épületeket, amiknek akár a belső tere, akár a külső tere, de hát fantasztikus élmény és fantasztikus innováció Makovec Imrétől. Nem én csináltam ezt a válogatást, Miklós Palotai Krisztinál segített ebben többek között. Egyrészt az volt egy szempont, hogy a Kárpát-medence teljes területéről jöjjenek épületek. Ugye ismert, hogy Makovec Imre nem csak Magyarországon, hanem más magyar lakta Kárpát-medencei településeken is dolgozott, akár a lendvai, akár a csíksomjói munkáira gondolnánk, vagy a vargyasi templomra, ami nekem különösen közel áll a szívemhez. Tehát ez is szempont volt, az is szempont volt, hogy legyenek szakrális épületek, legyenek világi épületek is benne, és az is szempont volt, hogy legyenek megvalósult épületek és legyenek tervek is. A 2011-ben elhunyt Kossuth és Ybl Miklós díjas építész, a magyar organikus építészet megteremtője előtt tiszteleg ez az oszlop, amely már az ország számos pontján megfordult. Makovec Imre annyira meghatározó személyisége volt az építész társadalomnak, és ezen túl a magyar művészeti társadalomnak, hogy azt hiszem, hogy érdemes rá emlékeznünk, és az ő gondolatai azok tovább élnek a tanítványaiban, az épületében is, és a tanítványainak az épületében is. És azt hiszem, hogy egy példát tud mutatni arra, hogy eléggé korlátozott körülmények között kellő kitartással, kellő tehetséggel, kellő elszántsággal, akár világhírnévre is szert lehet tenni Magyarországon. De azt nem mondom, hogy sorok szoktak állni előtte, de az biztos, hogy este az ad egy jó hangulatot, és érdemes megállni ilyenkor, és végignézni a filmet, ami a sötétben még jobban látszik, mint a tűző napsütésben. Az emberek meg szoktak azért állni, el szoktak gondolkozni rajta szerintem, és én bízom benne, hogy más szemmel nézik majd ezeket a Makovec épületeket is, különösen, hogyha egyik másik, hogy megtudnak olyan részleteket, olyan mögöttes tartalmakat, amik nem biztos, hogy nyilvánvalók mindenki számára. Többnyire olyan helyszínekre állítanak ki, ahol az építészetének különleges hagyományai vannak. Dombováron több olyan épület is található, amelyet az ismert építész tervezett, illetve van még egy nagy terve a városnak, amelyet Makovec Imre neve fog majd fémjelezni, tudtuk meg a település alpolgármesterétől. Nagyon szoros kapcsolatai voltak Dombovárral, barátai voltak itt, és nagyon szívesen járt Dombovárra. És több épületet is tervezett, még magánház, családi ház is van, amit ő tervezett, az egyik barátjának egyébként. És hát most ez az oszlop, ami ide került, ez egy jel is talán nekünk, hogy van egy nagy elképzelésünk, hogy ez a tér, ahol itt állunk,
ez megvalósul aképpen, ahogy ezt Makovec Imre megálmodta annak idején, hiszen terveket készített ennek a térnek az átépítéséhez. És a Makovec Alapítvány, aki egyébként ezt az oszlopot is most ide tette nekünk, ő bennük bízunk, és hát nagyon bíztattak bennünket, hogy ez megvalósulhat egy-két éven belül, és talán a neve is ez lesz ennek a térnek akkor, hogy Makovec tér. Az egyre nagyobb népszerűségnek örvendő levendula dísz, fűszer és gyógynövény egyben. Az örökzöld félcserje számos házudvarán megtalálható, de van, ahol termesztik is különféle célokra, mint Kocsolán is, ahol ismét levendula szüretet hirdetett az önkormányzat. A látogatókat levendulából készült szörpe, süteménnyel és fotózáshoz használt dekorációkkal várták. Folyamatosan érkeztek a látogatók a kétnapos levendula szüretre Kocsolára. Ez az első alkalom, hogy eljöttem, de nagyon-nagyon tetszik. Még eddig nem is látogattam ki erre a levendula földre. Most az anyukámmal és a kislányommal jöttünk, mert szerettünk volna levendula dekorációt és levendulát hazavinni. Léla színben pompázik az önkormányzat tulajdonában álló több hektáros terület. A településvezetés a korábbi évek sikerein felbuzdulva idén újra meghirdette a Szedd Magad elnevezésű levendula szüretet. Ez a levendula föld már nagyon régóta az önkormányzat tulajdonában van. Próbáltunk valamit újat létrehozni, ugyanis francia és angol levendula termesztünk. Most ez a harmadik éve, hogy próbálkoztunk ezzel a Szedd Magad levendula szürettel, és úgy gondoltuk, hogy nagyon jó visszajelzéseket kaptunk, és tavaly évben és azelőtt évben is elég sokan kilátogattak hozzánk, és úgy gondoltuk, hogy akkor idén is folytatjuk ezt a kezdeményezésünket. Minden évben próbálnak újdonságot csempészni a szüretbe. Ez alkalommal a fotózás szerelmeseinek kedveztek, a különböző dekorációs kellékekkel és sütemény is készült, stílszerűen levendula felhasználásával. Most készültünk egy kis hintával és egy ilyen kis selfie képkerettel, és levendula süteményt is sütöttünk, ami a tavalyi évben még nem volt. Tavalyi év folyamán levendula szörpöt készítettünk, vagy limonádét jobban mondva, és idén pedig levendulából készítettünk kis sütikéket, és ezt szeretnénk az itt jelenlévőknek kicsit megkínálni, vagy eladni, kóstolgatni. A településen saját levendula manufaktúrát is működtet az önkormányzat, ahol különböző termékeket, így díszeket, párnákat, illóolajokat készítenek a nyugtató hatásáról is ismert növényből. Van a levendula szüretünk, le kell szednünk a levendulát, utána ezt megszárítjuk, és utána lemorzsoljuk, és morzsolt állapotban dolgozzuk fel. Különböző kis termékeket készítenek az itt dolgozó közfoglalkoztatottak. Nagyon sok termékünk van, mindig próbálunk valami új termékeket létrehozni. Gyakorlatilag a friss levendulát leszedjük. Ennek az a lényege, hogy ugye a levendulát, hogyha leszedjük, akkor van egy kis szára neki, ebből egy olló vagy metszóró segítségével egy kicsit levágunk, mert az azért hosszú. És akkor, amikor van egy ilyen, hát egy kisebb adag levendulánk, akkor így megnézzük, valahol elkezdjük, akár itt lent, és így ide rögzítjük akár a levendulát, most ehhez kell innen egy drót. És ennek az a lényeg igazándiból, hogy mindig kisebb csokrokat egymásra rögzítünk, és akkor így készül el a koszorú. Hát nagyon kedvelt a cica, amit már hosszú évek során szerintem készítenek a lányok, és az a legkelendőbb. Próbáljuk ezt kisebb, nagyobb cicákat készíteni, de húsvétra a nyuszikát készítettünk, ami még most is nagyon kelendő. Zsákocskák, különböző párnák, mindenfélét megpróbálunk. Volt, aki kikapcsolódásból látogatott ki a szüretre, és volt, aki otthoni dekorációhoz gyűjtötte az illatos növényt. Szekrénybe való csokrocskák fognak belőle készülni. Most egyelőre egy szatyorral vásárolunk, és megkóstoltuk a levendula italt is. Az is nagyon ízlet, nagyon üdítő, frissítő, és természetesen várjuk a nyugtató hatását. Úgy gondolom, hogy elég népszerű, hiszen tavaly is nagyon sokan jöttek a környékbeli településekről is, sőt, még Balatonról is jöttek, ami elég meglepő, hiszen ott Tihany, Kőröshegy, ott nagyon sok levendula van, de valahogy ide vonzotta az embereket, és nagyon örültünk ennek, hogy meglátogattak bennünket itt Kocsolán. A levendula felhasználhatóságát tekintve az egyik legsokoldalúbb növény.
Azon kívül, hogy távol tartja a molyokat a ruhás szekrénytől, ismert a fertőtlenítő hatása is. A belőle készült illóolaj oldja a feszültséget, és egyre inkább hódít a gasztronómiában is. Dombóváron működik egy szervezet, amely fogyatékkal élő és megváltozott munkaképességű fiatalokkal és felnőttekkel foglalkozik. A tehetség pedig bennük is ott van. Itt számos olyan alkotás kerül ki a kezük közül, amelyet érdemes megmutatni. Erre hivatott az a pályázat is, amit még 2015-ben hívott életre az Egyesület. Dombováron működik egy egyesület, mely sérült embertársainkról gondoskodik, a fogyatékossággal élő és megváltozott munkaképességű fiatalok és felnőttek komplex rehabilitációját végzi. A nappali ellátás mellett kiemelt feladata a képzések és a foglalkoztatás biztosítása számukra. A Dombovári Prezidium Közhasznú Egyesület fogyatékossággal élő, valamint megváltozott munkaképességű emberek komplex rehabilitációját végzi immár 22 éve. Jelen pillanatban 80 foglalkoztatottunk van. Ez a 80 ember különböző kézműves műhelyekben dolgozik, textil, nemes, szőt és ötvös termékeket készítenek, valamint bedolgozást is vállalunk, a város különböző cégeinek, intézményeinek szolgáltatást végzünk. Kinti munkahelyeken is dolgozunk, tehát nyílt munkaerőpiacon is mentorálással foglalkoztatjuk a fiatalokat, ez körülbelül olyan 20-25 fő. Ezek az emberek itt fizetésért és bérért dolgoznak, különböző foglalkoztatási formákban, de a lényeg az, hogy egyéni foglalkoztatási terv alapján foglalkoztatjuk őket 4-6 vagy 7 órában. A Presidium Közhasznú Egyesület munkájában a nappali ellátás szolgáltatása mellett a munkarehabilitáció és fejlesztő felkészítés is megjelenik. Az itt tevékenykedők által készített termékek az ország számos pontján megjelennek. A termékeket értékesítjük, elsősorban viszont eladás formájában, több viszont eladónk van Budapest, Esztergom, Pécsi üzletekkel, boltokkal állunk kapcsolatban, ők nagyon szeretik, nagyon sokat dolgozunk megrendelésre, tehát egyedi termékeket is készítünk különböző cégeknek, de például készítünk óvodáknak, iskoláknak ballagási tarisznyát is, és amúgy meg vásárokban értékesítjük ezeket a termékeket. Az Egyesület 2015-ben hirdette meg először a Benned a létre elnevezésű országos művészeti pályázatát, melyet azóta is évről évre kiírnak. 2021-ben is közzétették több online felületen felhívásukat. Az 58 pályázó 112 alkotása közül végül 23 egyéni, két páros és egy csoportos pályázó 39 munkáját választotta ki a Bírálóbizottság a Vándor kiállításra. A tavaly augusztusi helyi debütálást követően az ország számos pontján megfordult a kiállítás, ami újra a Dombovári Művelődési Házban várja az érdeklődőket. Fogyatékos alkotók pályázatait vártuk, elsősorban képzőművészeti alkotásokat vártunk és kaptuk, amit 12 helyszínen mutattuk be az elmúlt egy évben. Rendkívüli motivációt jelent számukra, és nyilvánvalóan az önértékelésükben is egy nagyon nagy előrelépés, hiszen látják ők azt, hogy szeretik az ő alkotásait az emberek, jönnek, megnézik, megcsodálják, beírnak az emlékkönyvbe, gyönyörű mondatokkal hagyják el a kiállítást. Én azt gondolom, hogy mindenképpen az önértékelésük az nagyon nagyot változik, emelkedik, boldogok ők ettől, és azt gondolom, hogy a társadalom is olyan szempontból hát egy kicsit alakul és változik, hogy nem azt mondja, hogy húha, nem gondoltam volna, mert ezt a mondatot nagyon sokszor mondják úgy a termékeik, mint a kiállítás során, hogy nem gondoltam volna, hogy egy fogyatékos ember ilyenre képes. Hát gondoljad, hogy ilyenre képes. A nappali szociális ellátás során a tevékenységek az egész nap folyamán zajlanak 10-20 fős csoportokban, így a társasági élet igen intenzív. A telephelyen nem csak a felnőttekkel foglalkoznak. Gyakorlatilag az Egyesület 3 éves kortól biztosítja a súlyos halmozottan fogyatékos azon gyerekek számára a napközi ellátást, akik óvodai vagy iskolai keretek között a tankötelezettségét vagy az óvoda kötelezettségét nem tudja biztosítani. Tehát mi 3 éves kortól fogadjuk ezeket a gyerekeket, az más kérdés,
hogy nagyon kevés gyereket tudunk ellátni egyéb olyan problémák miatt, ami nem az egyesületen múlik, hanem egyszerűen nincs helyünk már. De idén például most szeptemberben fogadunk egy 4,5 éves kisfiút, akit itt próbálunk rehabilitálni és támogatni. A rehabilitáció során kiemelt szerepet kapnak a különböző terápiák, melyek az önértékelést és az önbecsülést erősítik. Önök Kaposmenti magazinunkat látták, én köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!